19. században a világ legfejlettebb országa Nagy-Britannia volt, amely gazdasági és politikai szempontból is a legerősebb hatalomnak számított. Bár az anyaország területe alig haladta meg a 300 000 négyzetkilométert, a világ minden részén voltak brit gyarmatok, amelyeknek mérete a 20. század elejére elérte a 33 millió négyzetkilométert. Erre a hatalmas gyarmatbirodalomra épült a Szigetország gazdasága és gazdagsága. A gyarmatokon található nyersanyagok, az olcsó munkaerő és a piacok, amelyeket az angol ipari termékek hihetetlen tömegével árasztottak el, lehetővé tették, hogy az angol vállalkozások óriási profithoz jussanak. A brit gyarmatok, amelyek behálózták a világot, és a fontos stratégiai pontok birtoklása Gibraltártól a Szuezi csatornán át Szingapúr kikötőjéig biztosították Anglia számára a nemzetközi kereskedelem és pénzügyek fölötti szinte korlátlan befolyást. Az angol diplomácia lényege ezért ennek a gazdasági vezető szerepnek a biztosítása volt, ami a tengeren túlon aktív külpolitikát, Európában viszont a rivalizáló európai országok közötti kontinentális egyensúly fenntartását jelentette. A brit diplomácia ezért ott és akkor aktivizálta magát, ahol és amikor a nagyhatalmi erőegyensúly valamelyik ország irányába eltolódással fenyegetett. A Szuezi csatorna megépítésének körülményei szemléletesen mutatják meg a nagyhatalmi érdekek működését az imperializmus korában. A formálisan az Oszmán Birodalomhoz tartozó, de gyakorlatilag független Egyiptom elhelyezkedése miatt bírt jelentőséggel a fejlett európai országok számára. Már a fáraók idején létezett itt egy összeköttetés a Vörös-tenger és a Földközi-tenger között a hajózás biztosítására, de az arab hódítások idején, a 8. században a helyi lázadások elszigetelése miatt ezt a csatornát betemették. A 18. század végén a nagyra törő elképzelésekkel rendelkező Bonaparte Napóleon egyiptomi hadjáratának egyik célja az volt, hogy Egyiptomot elfoglalva újjáépíti ezt az ősi víziutat, és ezzel legnagyobb ellenfelét, Angliát előnytelen kereskedelmi helyzetbe hozza. A francia hajók így Afrika megkerülése helyett sokkal rövidebb úton juthattak volna el Ázsiába. Napóleon egyiptomi kalandja azonban kudarccal végződött, ráadásul a francia mérnökök hibás számításai miatt, amellyel azt állították, hogy a két tenger között 10 méter szintkülönbség van, a munkálatokat fel is függesztették. A csatorna megépítésének ötlete több mint 50 év múlva került elő ismét, amikor Ferdinand de Lesseps, francia alkonzul meggyőzte a nyugati reformokat támogató egyiptomi alkirályt, hogy a vállalkozás mégis megvalósítható, és azzal kecsegtette az uralkodót, hogy Egyiptom a világkereskedelem fontos központjává válhat. Az alkirály beleegyezésének megszerzése után Lesseps részvényeseket gyűjtött, társaságot alapított, és 99 évre szóló koncesziót kapott a tengerhajózásra alkalmas csatorna megépítésére, valamint annak üzemeltetésére. A brit érdekeket természetesen sértette a terv megvalósítása, ezért hatalmas kampányt folytattak ellene, a Szuezi csatornát egy új Boszporusznak, a hatalmi érdekek legújabb ütközőpontjának állították be. Ennek ellenére a munkálatok 1859-ben megkezdődtek, és 10 év után befejeződtek. Az eredmény pedig egy 163 km hosszú víziút, amin akár nagyobb merülésű, óceánjáró hajók is közlekedhettek. A britek számára a távol-keleti gyarmatok elérése stratégiai jelentőséggel bírt, ezért megoldást kellett találniuk a Szuezi csatorna feletti fennhatóság biztosítására. A brit kormány 1875-ben ezért vásárolta meg a tetemes államadósságot felhalmozó Egyiptomtól annak résztulajdonát a csatornatársaságban. 1882-ben pedig már tulajdonosként a befektető érdekek védelmére hivatkozva az angol csapatok megszállhatták a Szuezi csatorna egyiptomi partvidékét, és átvették az afrikai ország fölötti védnökséget az Oszmán Birodalomtól. A napjainkig jelentős víziút fontosságát mutatja, hogy 1888-ban az európai nagyhatalmak sokoldalú nemzetközi szerződésben rögzítették, hogy a Szuezi csatorna szabad átjárhatóságát minden hajónak háborúban és békében egyaránt biztosítani kell. A 18. század második felében jelent meg egy olyan problémakör az európai diplomáciában, amely egészen az első világháború kitöréséig folyamatosan vezető szerepet játszott a nemzetközi kapcsolatok alakulásában. A keleti kérdés, a még 3 kontinensre kiterjedő, a belső problémái és a modernizáció hiánya miatt viszont gyengülő Oszmán Birodalom sorsához kötődött. A 19. században függetlenségi mozgalmak bontakoztak ki a területén, és fegyveres felkelések törtek ki Görögországban, Egyiptomban, a román fejedelemségekben és Szerbiában. Az Oszmán Birodalom gyengeségében a legnagyobb lehetőséget a távol-keleti területek megszerzésével hatalmasra nőtt Oroszország látta.
aki a Balkánon élő ortodox keresztények fölötti védnökség jogát felhasználva a hanyatló Törökország rovására kívánt terjeszkedni Európa irányába. Az orosz külpolitika célja végső soron Isztambul és a tengerszorosok feletti ellenőrzés jogának megszerzése volt. Első Miklós cár nevéhez fűződik a 19. század egyik leghíresebb mondata, amelyben Törökországot Európa beteg emberének nevezte, aki hamarosan meg fog halni. A halála utáni kritikus helyzet akkor lenne megelőzhető, ha Oroszország és Anglia megosztozna a felszabaduló területeken. A kontinentális egyensúly felett törködő Anglia számára elfogadhatatlan volt az ajánlat, ezért egyértelmű elutasításra talált. Az orosz diplomácia azonban nem tett le a balkáni befolyás megszerzéséről, ami több nemzetközi konfliktus forrásává vált a 19. század második felében. 1853 és 56 között zajlott a krími háború, amelyet az angolok, franciák és a magyar szabadságharc leverésében nyújtott orosz segítségért lekötelezett osztrákok távolmaradásában bízva első Miklós cár robbantott ki. Azt remélte, hogy nemzetközi segítség nélkül az egyedül maradt törökök gyors vereséget szenvednek majd. Elképzelésében azonban csalódnia kellett, mert egy angolokból, franciákból és olaszokból álló nemzetközi expedíciós haderő ellentámadást indított, és partra szállt a Krím-félszigeten, hogy az orosz flotta legnagyobb fekete-tengeri kikötőjét, Szevasztopolt elfoglalja. A háború a támadás helyett védekezésre kényszerült oroszok számára hatalmas emberveszteséggel járt, és vereséggel végződött. A betegeskedő cár már nem érte meg a háború végét, utódja pedig mielőbb békét kötött a nagyhatalmakkal. A több évig tartó küzdelem, amely a modernizálódó fegyverek és a régi stratégiák találkozása is volt, a nemzetközi hadseregtől is nagy áldozatokat követelt. A frontról szóló elborzasztó tudósítások miatt a helyszínen látogatott egy elhivatott ápolónő, Florence Nightingale, aki többek között a megfelelő higiénés körülmények megteremtésével módszeresen javított a sebesült gondozás hatékonyságán. Példamutató krími tevékenységével ő hívta fel a figyelmet a betegellátás reformjának szükségességére, és később Angliába hazatérve a modern nővérképzést is elindította. A krími háborút követő 2 évtized nemzetközi kapcsolatait az 1852-től harmadik Napóleon néven francia császárként uralkodó Louis Bonaparte aktív külpolitikája és az olasz, valamint a német egység kérdése határozta meg. Ezek részletes eseménytörténetét külön podcastben ismerhetitek meg. Röviden, Franciaország katonai támogatásával és a Szárd-Piemonti uralkodóház vezetése alatt 1861-ben megalakult az Olasz Királyság. A porosz kormányfőnek kinevezett konzervatív reálpolitikus Otto von Bismarck vezetésével pedig az általa egyedüli lehetségesnek tartott módon vérrel és vassal megvalósította a német egységet. Ez a gyakorlatban egy Hohenzollern-dinasztia uralma alá tartozó, megnagyobbított Poroszországot jelentett. A kancellár ezt ügyes diplomáciai eszközökkel, és 1866-ban az osztrákok, 1870-ben pedig a franciák ellen vívott sikeres háborúval ért el. Míg 1871. január 18-án a Versailles palota tükörtermében kikiáltották a német császárság megszületését, ami új fejezetet nyitott a nemzetközi politikában. A franciákkal hónapokkal később megkötött béke, amiben Németország megszerezte az ipara miatt fontos Elszász-Lotaringiát, és a vesztes felet 5 milliárd aranyfrank hadisarc kifizetésére kötelezte, már előrevetítette a hosszú távú francia-német szembenállást. Franciaországban a vereséggel a császárság rendszere megbukott, a kikiáltott harmadik köztársaság külpolitikáját pedig a revansvágya irányította. Az ebből fakadó veszélyérzetet pedig Bismarck számításaival teljes összhangban a német nacionalizmus megerősödéséhez és az új európai nagyhatalom Németország összetartásához lehetett felhasználni. A kancellár a háború után is Franciaország diplomáciai elszigetelésén munkálkodott, ezért igyekezett a konzervatív európai monarchiák közötti együttműködést életre kelteni. 1873-ban létre is jött a három császár szövetsége, amely az orosz cár, az osztrák császár és a német császár rendszeres konzultációját és kölcsönös segítségnyújtását jelentette. Ennek a szövetségnek azonban volt egy nagyon gyenge pontja, a keleti kérdés. A forrongó Balkán, ahol a törökök uralma alól felszabaduló területekkel kapcsolatban az osztrák-magyar monarchiának és Oroszországnak egymással ellentétes elképzelései voltak. Bár Németország mindent megtett, hogy a szövetségesei konfliktusait elsimítsa, vagy azok létrejöttét még keletkezésük előtt megakadályozza, ez csak addig volt lehetséges, amíg a Balkánon béke volt. 1875-ben Bosznia és Hercegovina területén felkelés tört ki a török uralom ellen,
ami hamarosan átterjedt a bolgár területekre is, sőt, a keresztényellenes atrocitások és a török katonaság által elkövetett tömegmészárlások miatt Szerbia és Montenegró hadüzenetével regionális konfliktussá vált. A nagyhatalmak igyekeztek kimaradni a háborúból, és a török ellenes összefogás győzelmére számítva a háború utáni rendezés diplomáciai ügyeire koncentráltak. Ezért teljesen váratlanul érte őket a szerbek és a felkelők gyors és súlyos veresége. A legnehezebb helyzetbe a cári Oroszország került, ami választás elé kényszerült. Vagy belenyugszik a török sikerekbe, és ezzel elveszíti a balkáni szláv népek bizalmát, vagy vállalja a Törökország és esetleg az osztrák-magyar monarchia elleni háborút. Német közvetítéssel sikerült lecsillapítani a háborús kedélyeket a szövetségesek között, és meg tudtak állapodni arról, hogy a monarchia az orosz-török háborúban semleges marad. Az oroszok pedig ígéretet tettek arra, hogy a hadműveletek a Balkán keleti felére korlátozódnak. Ez alapján az oroszok 1877 nyarán megindították a hadjáratot, amit a török seregek csak pár hónapig tudtak feltartóztatni. A következő év elején az orosz-török háborút egy olyan béke megállapodás zárta le, ami egyértelműen a győztes orosz hatalmi érdekeket szolgálta, és az európai erőegyensúly elmozdulásával fenyegetett. A békeszerződés egyik ilyen rendelkezése volt például Nagy-Bulgária létrejötte, ahol természetesen a cári befolyás érvényesült volna. Az orosz befolyás balkáni növekedése angol és osztrák-magyar ellenkezést váltott ki, és egy újabb háború elkerülése miatt nemzetközi konferencia megszervezését javasolták. 1878 nyarán Bismarck elnökletével rendezték meg a berlini kongresszust, ami jóváhagyta Szerbia, Montenegró és Románia függetlenségét, valamint Dél-Beszarábia és bizonyos kaukázusi területek Oroszországhoz kerülését. Bulgária csak autonómiát kapott, az osztrák-magyar monarchia viszont katonai ellenőrzés alá vehette, vagyis okkupálhatta Boszniát, Anglia pedig megkapta Ciprus szigetét. A berlini kongresszus eredményeként létrejöttek új balkáni államok, ám határaikat nem etnikai elvek, hanem nagyhatalmi érdekek alapján alakították ki, ami később és még napjainkban is a térség legfontosabb problémáját jelenti. A kongresszus orosz érdekeket semmibe vevő döntései miatt hűvösebbé vált a cár németekhez fűződő viszonya, a monarchiával pedig visszavonhatatlanul megromlott a kapcsolat. A berlini kongresszust követően a két részben vagy teljesen német vezetésű állam, a dualista monarchia és a német császárság kapcsolata egyre szorosabbá, egymásra utaltsága egyre erősebbé vált. 1879-ben létrejött a korszak legtartósabb, az első világháborúban is kitartó nemzetközi szövetsége, a Kettős Szövetség, amely katonai segítségnyújtást is előírt a két szerződő fél részére. Ehhez 1882-ben Olaszország is csatlakozott, ami így hármas szövetségé bővült. Árnyalta a képet, hogy az olasz irredenta mozgalmak céljai között a monarchiához tartozó területek megszerzése, például Dél-Tirol, Triest, Dalmácia is szerepeltek. Hasonló okokból nem lehetett teljes értékű szövetségesnek tekinteni a hármas szövetséghez 1883-ban titokban csatlakozó Romániát sem, amely bár az orosz fenyegetéssel szemben számított az osztrák-magyar monarchia támogatására, de ugyanakkor etnikai alapon Erdélyre is igényt tartott. Az 1880-as évek végéig Európa nagyhatalmi kapcsolatait az Otto von Bismarck kancellár vezette Németország sikeresen irányította. Az 1888-ban trónra lépő új német császár, a 29 éves második Vilmos azonban a maga kezébe akarta venni az ország ügyeinek irányítását, ami nem csak a nagy tekintélyű Bismarck menesztésével járt, de a nemzetközi politika kényes egyensúlyának elmozdításával is. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. Ne feledd, a podcast leírásában próbára teheted a tudásodat is ezzel a témával kapcsolatban. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához tartozó, egyszerű választ igénylő érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a podcast, akkor iratkozz fel a csatornára, ha támogatásoddal segítenéd a munkámat, akkor a leírásban megtalálod hozzá részleteket. Jó munkát, sok sikert!